előadásunk témája a minimalizmus. A kevesebb, több. Sziasztok! Zsolnai Bianka vagyok, környezetvédelmi koordinátor, természetbarát és a minimalista irányzat egyik híve. Mai témánkban beszélni fogunk a minimalizmus történetéről, napjainkban, illetve a megvalósításáról, valamint ez az előadás abban lesz rendhagyó, hogy beszélni fogok a személyes tapasztalataimról is. A minimalizmus lényege az anyagi javak, élményekre és tapasztalatokra való cseréje. Ez lényegében egy filozófia. A filozófiai gyökerei sokkal távolabbra, mint egy 2500 évre nyúlnak vissza a történelemben. Diogénész Krisztus előtt 412-ben úgy döntött, nincs szükségre házra, valamint csak egy köpeny, egy sétabot és egy bőrtáska volt mindig nála. Itt látható, hogy ház helyett egy hordóban élt. Önmaga az önellátás révén fedezte fel a boldogságot, nem volt hajlandó megfelelni a társadalmi elvárásoknak, a birtokhalmozásnak, és a társadalmi státuszt is elítélte. Ő lett az első és eredeti minimalista. Filozófiája az, hogy csak az erényes élettel érhetjük el a boldogságot. Az erényes életet pedig csak úgy lehetséges, hogyha megszabadulunk minden fölösleges javunktól, és csak a legalapvetőbbeket tartjuk meg. Az anyagi javaktól való függetlenségre azért van szükség, hogy az ember felismerje, hogy egyetlen egy dolgot birtokol, méghozzá a lelkét. Tehát mi tesz minket akkor boldoggá? A mai modern értelemben vett minimalista mozgalom pedig az Egyesült Államokból indult, ahol egy háztartás körülbelül 300 000 tárgyat birtokol. Magyarországon a II. Világháború után az emberek szintén elkezdtek gyűjtögetni. Gyakran halljuk idősebbektől, akár a nagymamánktól, a szüleinktől azt a mondatot, hogy ne dobd ki, az még jó lesz valamire. Ez pedig körülírja magát a fogyasztói társadalmat. A fogyasztói társadalom olyan társadalmat jelöl, ahol az egyre növekvő számú javak és szolgáltatások fogyasztása az emberi élet egyik társadalmilag elfogadott célja, és egyszer mint sokak legfontosabb személyes motivációja. A fogyasztói társadalomban szükségleteket meghaladó mértékű fogyasztás történik, és ettől várjuk a boldogságunk növekedését. A társadalomban elfoglalt pozíciónknak a jelzése is ezek alatt a tárgyak alatt történik. Például vehetnénk egy ladát is, de valaki inkább Ferrarit vesz, a hatékonysága lényegében a két tárgynak ugyanaz, hiszen eljuttat A-ból B-be, de egy Ferrari státuszszimbólum. Erre rájönvén manapság mindenhol reklámokban ütközünk. Reklámoznak a rádióban, a tévében, az interneten, illetve plakátokon üzenik meg, hogy mit, hol, kivel együnk vagy csináljunk. Elhitetik velünk, hogy a fogyasztásunkkal egyenesen arányos a boldogságunk. A fogyasztás hátterében álló vágyak, igények maguk is nagy mértékben a társadalom termékei. Ugyanis a megbecsültségre, elfogadásra, tiszteletre való vágy a társadalmaktól független. Alapvető emberi vágy, de az, hogy a fogyasztói társadalomban elfogadottság és megbecsültség jár annak, akinek drága öltönye vagy drága luxus autója van, ez már sokkal inkább a társadalom berendezkedéséből következő dolog. Tehát mi magunk is felelősek vagyunk azért, hogy egy-egy tárgy szimbólum lett. A megoldás tehát az, ha először saját magunkat ismerjük meg. Elfogadjuk önmagunkat, célokat tűzünk ki magunk elé, hiszen az életünkben való tudatos jelenlét sokban segíti megreformálni a vásárlási szokásainkat. Önmagunk megismerése nem csak ezek miatt fontos. Fontos azért, mert rájövünk, hogy mi tesz minket boldoggá az életünkben, mire van szükségünk, mik a céljaink.
Ez pedig az első lépés a minimalizmus felé. Sokkal könnyebb ezután nemet mondanunk, ha tisztában vagyunk azokkal a dolgokkal, hogy mik azok, amik minket boldoggá tesznek, és sokkal könnyebben mondunk nemet azokra a dolgokra, amiknek számunkra semmilyen értéke nincsen. A minimalizmus tehát lényegében egy olyan mozgalom, melyben megválunk azoktól a tárgyaktól, amik elvonják a figyelmünket az élet igazán fontos dolgairól. Pontosan ezért, mivel mindenkinek más a boldogság, ezért személyre szabható. Semmiféle lemondással nem jár, amire nem állnál készen, hiszen te döntöd el, mi az, ami boldoggá tesz, milyen tárgy, milyen élmény az, ezért két minimalista sem hasonlítható össze egymáshoz. Kezdésként az első lecke, amit meg kell tanulnod, az az, hogy határozd meg a célod. Döntsd el, mi az, ami a minimalizmus felé terel téged. Lehet ez például környezetvédelmi indokokból, hogy kevesebb szemetet termeljünk, amiről már beszéltem a legelső videómban, illetve lehet bármilyen más megfontolásból is, amivel később a diasor közben találkozni fogunk. Kezd el bedobozolni lényegében az egész életed. Tegyél minden dobozba, 1-2 hónapon keresztül pedig azt hagyd elől. És csak azokat a dolgokat vedd ki, amikre ténylegesen szükséged van. Ezáltal rájössz arra, hogy mennyi és mennyi holmit halmoztál össze az életed során, pusztán azért, mert valami megtetszett, vagy a reklámok erre buzdítottak, hogy erre az adott dologra szükséged lehet. Ezek után szelektálj. Tedd fel magadnak a kérdést egy-egy tárgynál, aminél elbizonytalanodsz, hogy szükséged van-e rá vagy sem, hogy örömet okoz-e neked. Ha a válasz igen, akkor tartsd meg azt az adott holmit, hiszen semmiképp se áldozz fel a komfortérzetedet az életteredben. Viszont, ha a válasz nem, akkor kérdezd meg magadtól azt, hogy szükséged van-e rá, arra az adott tárgyra. Ha erre a válasz az, hogy nem, akkor mindenképpen tégy belátásod szerint az adott tárggyal. Ez lehet az, hogy eladod, átadod, vagy hasznosítod. Ha eladod, az különböző fórumokon is megteheted. Lehet, hogy már számodra nem érték, de valaki másnak még lehet. Add át, ha nem sikerült eladni, akkor ne tartsd meg, és ne várd meg a megfelelő vevőt, hanem pusztán adományozd el. Lehet, hogy van olyan ember, aki nem tudja megvenni saját magának azt az adott terméket, vagy tárgyat, amit szeretne, de ő mindenképpen nagyon örülne neki, vagy az ő hasznát szolgálna. Hasznosíts újra. Ha nem megfelelő az állapota, akkor készíts belőle mást, ami használni tudnál. A Pinteresten, különböző online felületeken szintén találhatsz erre meg annyi példát. A vásárlási szokásaidnál is egy kis reformra lesz szükség. 5 fontos lépést kell betartanod. Az első, hogy használd azt, amit van. Ha különböző projektekbe kezdesz a házad körül, vagy a lakásod körül, akkor használd azokat a dolgokat, amik már otthon vannak, így pénzt spórolsz meg. Ha mindenféleképpen szükséged van egy adott tárgyra a munkafolyamat során, akkor kérj kölcsön. Akár szomszédtól, rokonoktól, barátoktól, hiszen, hogyha már van valakinél, ami neked csak egy órára kell, akkor mindenféleképpen jobb, hogyha kölcsönkéred, mint sem, hogyha több 10 000 forintot belefektetsz abba az adott tárgyba, ami később majd megint egy dobozba kerül. Cserélj, hogyha van olyan tárgyad, amit el tudsz cserélni olyan tárgyra, amire szükséged van, akkor mindenféleképpen cseréld el, hiszen felesleges lenne olyan dolgot vásárolnod, amire amúgy semmi szükséged, de valaki másnak az a dolog, ami a te birtokodban van, sokkal jobban megtetszik. Így tudtok cserélni egymással hasznos dologra. És az utolsó lépés legyen csak, vagy készíts. Általánosságban a lakberendezési dolgokra, a lakberendezési tárgyakra tudjuk ezt leginkább ráhúzni, hogy készítsd el saját magad. Sokkal jobban fogsz kötődni ezekhez a holmikhoz, amiket saját
két kezed által készítettél el, és úgy, ahogyan csak te szeretnéd. És az 5. pont legyen az, hogy vegyél. De ilyenkor sem azonnal a reklámok által üzenve azt, hogy neked erre szükséged van, hanem aludj rá egyet. Próbálj meg okokat és ellenérveket felsorakoztatni azért, hogy miért van szükséged arra az adott tárgyra. Majd ha pár napon belül még mindig azt érzed, hogy szükséged van arra az adott dologra, akkor vegyél. A minimalizmusnak van plusz hozadéka is, nyilvánvalóan, hiszen senki sem csinálná, hogyha mindig csak lemondással járna, vagy hogyha mindenki így fogná fel. Ugyanis a számomra legfontosabb dolog az az, hogy több időm lett. Olyan dolgokra, amik érdekelnek, a hobbimra, vagy a barátaimra. Illetve több pénzem marad, ami a második legfontosabb dolog. Több pénzem marad élményekre. És a harmadik legfontosabb dolog, hogy minőség lesz a kapcsolataimban. Hiszen gondoljuk csak bele, a legtöbb rendezvényt a barátainkkal, vagy a bulikat azért mondjuk le, mert vagy nincs időnk, vagy nincs pénzünk. Ezt a minimalizmus egyszerre oldja meg. Ám vannak fontos szabályok, amiket be kell tartani, mégpedig, hogy ne legyél szigorú magaddal. Ami más boldoggá tesz, az téged lehet, hogy hidegen hagy. És ez nem verseny. Az, hogy nekem, mint minimalistaként, mi az, ami fontos, lehet, hogy számodra az kevésbé fontos. Különböző rangsorok vannak a minimalista életmódon belül is, és jó, ha tudod, hogy nem vagy egyedül ezzel. Ugyanakkor ne vegyél meg mindent, pusztán azért, mert úgy gondolod, hogy boldogságot lesz majd benne, inkább aludj rá egyet, ahogy ugye az előbb is megbeszéltük. Semmiképpen sem jó hirtelen felindulásból összegyűjteni olyan tárgyakat, amiket később majd bedobozolsz vagy elajándékozol. Inkább kíméld meg magad a vásárlástól, és ne járj boltba. És a személyes tapasztalataimat megosztva. 5 év alatt, mióta elhagytam az iskolát, leérettségiztem, pont kb. Ugyanennyiszer költöztem is. A költözések folyamán megtanultam azt, hogy ha költözni kell, akkor az jó, ha belefér egy nagy bőröndbe. Így apránként idővel lemorzsolódtak azok a tárgyak, amikre lényegében nem is volt szükségem. Az utolsó költözésemnél pedig megfogadtam magamnak, hogy semmilyen olyan tárgyat nem fogok venni, ami nem szerez számomra örömet, vagy nem hatékony. Így hát az utolsó költözésemnél nem vittem magammal tévét. Úgyhogy a lakásban, amiben élek, nincsen tévé. Ezzel megkímélem magam a felesleges információktól és a reklámoktól. Akkor is azt nézek, amit akarok. Ugyanakkor a költözésem során rengeteg használt bútort ott hagytak. Ezeket pedig eszemágában sem volt kidobni. Felújítva, átfestve a ház kincsei lettek. Idővel pedig egyre több emlék köt ezekhez a dolgokhoz. Nincs felesleges konyhai eszközöm, ami szintén nagyon fontos, mert ha megnézed egy-egy közösségi felületen rengeteg olyan videót dob fel, hogy ezzel megkönnyíted az otthoni főzést és ezt, holott egyetlen egy kés bőven a robotgépek felét übereli. Minden, amivel időt spórolok, viszont az helyet kap a konyhában. Ilyen például egy botmixer. Váltottam e-bookra. Imádom a könyveket, imádok olvasni és tájékozódni különböző témákban. Viszont a fizikai könyvek azok nagyon-nagyon sok helyet foglalnak, nekem pedig összvisz 30 négyzetméteren van arra, hogy éljek ebben az egész élettérben. Úgyhogy tudtam, hogy idővel a könyveknek menniük kell. Ezért mindazokat a könyveket, amiket felhalmoztam, azt elajándékoztam, vagy eladtam. És azokat, amiket nem olvastam még el, azokat megtartottam, és az ágyam fölé helyeztem, hogy mindig emlékeztessem magam arra, hogy meg annyi könyv vár még rám, arra, hogy elolvassam, és hogy majd később továbbadjam. Így, ahelyett, hogy új könyveket vettem volna, megvettem egy e-book olvasót, mégpedig nem csak a helyhiány miatt, hanem környezetvédelmi megfontolásból is, hiszen ezáltal nem kell
meg annyi fát kivágni a saját magam szórakoztatására. Nem beszélve arról, hogy praktikus is. Tárgyak helyett élményeket ajándékozok mind a barátaimnak, mind a családomnak, hiszen ezek sokkal jobban megmaradnak emlékként, mint egy-egy tárgy, amit örök időkig őriznek, hogy véletlenül össze ne törjék. Ha veszek, akkor adok is. Ezt már édesanyám is megtanította fiatal koromban, hogy egy-egy ruhadarabot, mikor veszek, akkor pontosan ugyanannyi ruhadarabot adjak is oda másnak, vagy adjak el. Hiszen így folyamatosan új és frissülő gardróbom lehet, nem kell magamat megfosztani attól, hogy ne legyen semmi számomra megtetsző dolog a ruhatáramban. Viszont így lehetőséget adok arra is, hogy akinek nincsen, vagy nem jut annyi ruhára, azokat fogom és eladományozom, amikre nekem nincs szükségem, de még megfelelő állapotúak. Emléktárgyak vásárlásának mellőzése. Semmilyen dekoratív tárgy nincs a házban, amiben élek. Nincsenek vázák, meg annyi apró műtyűr a polcokon, amik megnehezítik igazából a portalanítást és a takarítást. Viszont egy-egy kirándulás alkalmával az utamba kerülő dolgokat haza szoktam hozni. Ilyen például az, hogy a legutolsó balatoni nyaralásomnál egy palackozott Balaton vizet hoztam haza, valamint a mátrai kirándulás során pedig egy aprócska tobozt. Az újrahasználat nem csak a régi bútorokra érvényes, illetve nem csak azokat használom újra, hanem hogyha régi szekrény már önmagában elvesztette funkcióját, mert már szétkorhadt, vagy itt-ott lepattogzott a festék, akkor fogtam, szétszedtem, és az oldalaiból polcot készítettem. Ezzel új életre keltve azt az adott tárgyat. Tudom, hogy egyszerre minden olyan soknak tűnik, sok lemondásnak, de mi történik akkor, ha minden egyes nap csak egy lépést teszel a célod felé? A válasz az, hogy fejlődsz. Fejlődni fogsz, mert a minimalista életmód nem egy cél, hanem egy út ahhoz, hogy minél kevesebb terhet rój a földre. És egy kedvenc idézemmel élnék így az előadás végén, amit anyukám már gyerekkorom óta hangoztatott, hogy a tárgyaknak annyi értékük van, amennyit tulajdonítunk nekik. Köszönöm szépen a figyelmet, és találkozunk a következő előadáson.